Ünnepeljük a karácsony. Lássuk, hogy mit tud ez a korlátozott kiadású téli manók készlet. Zoli vagyok, és ez itt az Összeraklak. Tartsatok velem! A LEGO készletet a blogbirodalom biztosította. Számomra egy kis dobozkában érkezik, aminek a sarkán megkapjuk a LEGO márkajelzést. 9 év felett ajánlott, 40564-es. A termékkódja. Itt egy picike kis plecsnin megkapjuk a Limited Edition feliratot, ez is mutatja, hogy korlátozott kiadású készletről van szó, és középen pedig megkapjuk ezt a picike kis téli diorámát, amiben két kis manó, a télapó manói a főszereplők, és még egy aranyos kis mókuskát is kapunk. Egyébként ez egy jégpálya lenne szerintem, valamint karácsonyi díszek, égősor is van itt a két fa között. A készlet hátulján még láthatunk egy-egy érdekességet, jár hozzá egy kis motoros szán is, valamint egy aprócska mechanikát is beleépítettek, ugyanis a jégpálya alján lévő rész forgatható, és konkrétan rápattintható a manó, így valószínűleg olyan, mintha jégkorcsolyázna. Lássuk, mi van a dobozban. Hű! Hát egy rendkívül megviselt összerakási útmutató. Hát csiga-biga gyereki, hát jól összegyűrődött. Valamint 4 darab számozott zacskó. Szerencsétlen összerakási útmutatónkat igyekeztem kisibítani. Picit az elején láthatjuk ugyanúgy a diorámát. Nincs semmi ismertető. Első zacskó, második zacskó. Megnéztem, hogy konkrétan 2 2-es és 2 1-es számú zacskó van, így áll össze a 4 zacsi. Szokásos minőségű útmutató, végén elemlista, egy kis ajánló, mellé lehet rakni a 4565-ös készletet, és akkor így egy még nagyobb diorámát kapunk, ez a télapónak lehet a műhelye, össze lehet tolni. Egyébként az útmutató 79. oldalon fejeződik be. 83 lépésből áll, nem olyan vészes. Hát én nem mondom, nem ígérem, hogy hatalmas összerakás elemzés fog következni, ugyanis ez nem egy nagy készlet, bár valószínűleg azt megmutatom, hogy az egyes zacskó utáni állapot hogy néz ki, és utána pedig megnézzük a készmodellt együtt. Ahogy ígértem, azért megmutatom, hogy áll az egyes zacskó után a készlet. Megépült a diorámának az alapja, a hóval, a jeges felületekkel, ez valószínűleg majd egy fenyőfának a törzse lesz. Igazából amiért meg akartam mutatni, ugyanis még látszik teljes formájában a mechanika, amivel ugye lehet körbe-körbe mozgatni ezt a kis platformot. Ez alatt is van egy nagyobb, ilyen kék fogaskerékszerű elem, egymásba kapcsolódik a 2, és hogyha ezt itt forgatjuk bármelyik irányba, akkor forog szépen a mechanika is. Valamint már egy minifigurát is el kellett készíteni a jégkorcsolyákkal, viszont őt most nem mutatom meg, hanem majd a készmodell bemutatásánál. Vagyis mindjárt. És 1 perc alatt sikerült elkészülni ezzel a tök aranyos kis manós téli készlettel. Nézzük is meg közelebbről, ha bár azért annyira sokat nem lehet beszélni róla. A kis téli diorámánkhoz járt 2 minifigura, valamint egy icike-picike kis motoros szán. Nézzük meg először a 2 kis figurát. Van egy kis standard minifiguránk, egy tök aranyos kis zöld kalapban, díszes felsőben, a kis hegyes fülecskéivel. Ez egy régebbi típusú minifigura, szerintem legalábbis arra hajaz a kinézete. Egy arca van, ez a mosolygós arcocska. A másik minifigura, a piros sap is, kapott egy kiegészítő sálat is, neki zöld színű felsője van, piros a nadrágja, tehát pont az ellenkezője a másik figurának, és van 2 jégkorcsolya a lábán. Ő is eléggé örül annak, hogy esett a hó, jég van és csúszkálhat. És itt a kis sematikus szánunk, legalábbis szerintem ez egy szán lenne, lehet, hogy nem is motoros szán, én mondok hülyeséget, hanem egy sima szánkó, amit tologatnak a manók. A dioráma részletei közé tartozik a 2 fenyő, hasonlóképpen kellett őket megcsinálni, de azért különböznek, és hátul a hátsó fal rész úgymond, az egy hegyet szimbolizál, amin van szintén 2 fenyőfa sötétebb színből megalkotva. Kellett egy ilyen kötélszerű elemre rápattintani különféle színű pöttyöket, ugye ezek szimbolizálják a karácsonyi égősort, amit el kellett vezetni a 2 fenyőn, és ez az egész első rész, ez egy havas kis tájjelenet lenne egy befagyott
tóval, amin lehet korcsolyázni. Itt üldögél, fagyoskodik egy kis mókus figura, itt valószínűleg mellette egy makk lenne. Korábban láthattátok, hogy ugye van itt egy mechanizmus, amivel lehet forgatni a befagyott tavat. Ennek igazából az a lényege, hogy az egyik minifiguránk talpára, kitalálhattátok, Mr. Korcsolyázó talpára, az egyik korcsolyát levéve rá lehet pattintani egy ilyen kis szürke pöttyelemet, és ha ezt rápattintottuk, őt egyszerűen csak ide tehetjük, rányomhatjuk arra a pici foglalatra, és ha már ott van, akkor indulhat is a forgás, a piruett, jobbra-balra, oda-vissza. Icike-picike játékmechanizmus, de azért feldobja a készletet. Igazából ez a készlet ennyi. Nem is akar több lenni, mivel ez nem egy standard készlet volt, hanem annó vásárlások mellé ajándékként lehetett megkapni a LEGO oldalán, úgyhogy nem lehetett csak úgy megvásárolni külön. Remélem, hogy tetszett ez a kis bemutató, így a karácsonyra készülődvén, hangolódván, mivel ez egy GVP Gift with Purchase készlet volt annó a 2002-es év végén. Ugye a LEGO oldalán vásárlások után, bizonyos összegű vásárlások után lehetett ajándékként kapni ezt a készletet. Most már nem sok helyen lehet megvásárolni. Ha jól láttam, a blogbirodalomnál már nem is elérhető, de azért egy-két helyen még be lehet húzni, igazi ritkaságnak számít már. Ha tetszett ez a kis videó, akkor azt egy feliratkozással, lájkkal jelezhetitek, kommentben írjátok meg a véleményeteket, és hamarosan érkezem a következő bemutatóval. További szép napot nektek, és kitartást a karácsonyi készülődéshez, lassan jön a hajtás. Mindenki vigyázzon magára, sziasztok!